a legfélelmesebb elfedezés, a legtanulságosabb találkozás. Itt az iskolában elkezdtétek a világ megismerését. Tanultatok a természet törvényeiről, történelemről, matematikáról, tudományok szépségeiről. De ami ennél is fontosabb, az itt töltött idő alatt elindultatok azon a bizonyos legnagyobb utazáson is. Szeretnénk, ha ez a mai délelőtt méltó lezárása lenne az itteni felfedezéseiteknek, és bíztató kezdete a következő utazásra. A búcsúztatók során kezdjük azokkal, akik hamarosan átveszik a végzősök helyét az iskola legidősebb diákjainak. Talán ők most még egy kicsit irigykedéssel nézik ezeket a karisznyákat, a rengeteg virágot, és azt a különleges érzést, amely most itt az iskola udvarán kerül. A 11. évfolyam nevében felkérem Horgány Emmát, a 11. A-osztály tanulóját, hallgassuk meg, milyen útravalóval és gondolatokkal készült vallatótársaink. Tisztelt megjelentek, kedves végzősök! A mai nap egy igazán különleges nap. Nem csak azért, mert itt vagyunk az iskolában, hanem azért is, mert az előttem állóknak ez az utolsó napjuk itt az iskolában. Én pedig azért vagyok itt, hogy a 11. évfolyam nevében ezt ne hagyjam szó nélkül. Az elmúlt pár év során ti voltatok számomra. Azok, akikre felnézünk, akik már tudták, hogyan oldjuk meg a világot. Ezért köszönünk nektek minden segítséget, amit adtatok, hogy most itt állhassunk meg. Egyszer azonban minden történetnek vége szakad. Így a ti itt töltött éveiteknek is. Még belegondolni is nehéz, hogy ez a nap már itt van a nyakunkon. Hiszen olyan távolnak tűnt 8, illetve 4 éve, amikor elindult a visszaszámlálás, hány év van még az érettségig. És mégis eljött az idő, hogy azt mondjuk mindig. Itt az ideje, hogy elköszönjünk tőletek, és megpróbáljuk betölteni az űrt, amit magatok után hagytok az iskola falai között. Még biztosan sokan emlékeztek a sok elsőre és a továbbiakra is, amit ebben az időszakban átéltek. Az idegen arcokra, akik az évek során több mint ismerőssé váltak, az óra előtti borsalkalókra, a dolgozatra, amire elfelejtettetek készülni, valahogy mégis sikerült megírni, az osztálykirándulásokra és iskolai bálokra, minden nehézségre és az aprólékra. Kívánom, hogy amikor évek múlva a nagybetűs életet élve elfog a nosztalgia, visszagondoltak erre az időre, és rájöttök, milyen messze is jutottatok, töltsön el a boldogság és a büszkeség, hogy valamikor ide jártatok. Visszanéztek, és látjátok majd magatokat, amikor még nem tudtátok, mi lehetséges, ha az ember elszállja magát valamit. Soha ne felejtjétek, írjátok a saját történeteket. És a világon egy ember van, aki megállítok abban, hogy elérjétek az életet, amit szeretnétek, és ez a személy ti magatok. Egy dolgot kérek még. Elveszve is érzitek magatokat, és fogalmatok sincs, mi legyen a következő lépés, ne felejtsétek el az élet alapvető értékét. Legyetek mindig figyelemmel másokra, hiszen ki tudja, mi történhetett velük. Ne siessétek el a fontos döntéseket, és legyetek kedvesek, mert ahogy Amelia Earhart is mondta, egyetlen jóságos tett sem ér véget a munkára. A jó cselekedetet újabb a jó példát követni. Egyetlen kedves gesztus gyökeret ereszt mindegy irányba, és ezekről a gyökerekből új fákság. A jóság legnagyobb ajándéka pedig az, hogy akik kapják, maguk is jól. Köszönöm.
közösség elképzelhetetlen lenne a következő produkció nélkül, hiszen a zene a közös nyelv, amely ott is megszólal, ahol a szavak már eltűnnek. Kérem, fogadják szeretettel a Virág Benedek vegyeskart, a Ballagási Áldás cíművel teszik még emlékezetességbe a pillanatait. Vezénye Cseke József Kartó. Simuljon mindig lábon elé jó, fújjon csak a hátad mögő szél. Fújjon az eső, várjon földedre, melegítse arcodat a fény. És míg újra találkozunk, tartson téged tenyerén az Úr. És míg újra találkozunk, őrizzen meg tégedet az Úr. És míg újra találkozunk, tartson téged tenyerén az Úr. És míg újra találkozunk, őrizzen meg tégedet az Úr. És amíg újra láthatjuk egymást, reméljük, hogy Isten nem hagy el. Fogjon meg minket áldó kezével, szigorát ne érezzük soha. És míg újra találkozunk, tartson téged tenyerén az Úr. És míg újra találkozunk, őrizzen meg tégedet az Úr. És míg újra találkozunk, tartson téged tenyerén az Úr. És míg újra találkozunk, őrizzen meg tégedet az Úr. A zene felemelő pillanatai után most visszatérünk a szavakhoz, hiszen a dallamok után szükségünk van útra való gondolatra is. Felkérem Görög László igazgató urat, hogy tartsa meg ünnepi beszédét, és búcsúztassa el a képzőműveket. A boldogságot csak az bírja el, aki elosztja. A fény csak abban válik áldássá, aki másnak is ad belőle. Mert amikor bennünket elküldtek, az útra bocsátó hatalom így szólt. Rád bízok minden embert külön, kivétel nélkül mindenkit, segíts, adj enni, adj ruhát, mindenkire vigyázz úgy, mint magadra, és ne hagyd a sötétségben elmenni. Amit szerzel, amit elérsz, amit tudsz, amit átélsz, hozzad meg. Az egész világra tiéd. Szabad vagy, kövek tőle az ételig. Ismerd meg, hódítsd meg, senki se hívja, de jaj neked, ha magadnak megtalad. Elbocsátalak téged is, mint mindenkit. Felelős vagy minden emberért, aki veled él, és el kell számolnod minden fillérrel, amit magadra költesz, minden örömmel, amit magadba zártál, és minden boldog pillanattal, amit magadnak tartottál meg. Menj át, eredj, és élj, és szeress, mert a világot él. Kedves mindenkori és jelenlegi atyánsok, tisztelt vendégeim! Tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit 261 éves Batthyány Lajos Gimnázium ballagási ünnepségén. Legfőképpen végzős diákjainkat köszöntöm, 12. A osztályt és osztályfőnökét Tüskei Vitot,
a 12. B osztályt és osztályfőnökét Torok Józsefet, a 12. C osztályt és osztályfőnökét Bartler Katalint, a 12. D osztályt és osztályfőnökét Csörgés Módaló Editet, illetve a 12. E osztályt és osztályfőnökét Szíri Zsuzsannát. Kedves ballagó diákok! Gondolkodtatok-e már azon, miért érezzük néha üresnek a sikert, ha nincs kivel megünnepelni azt? Vagy miért fakul meg a legszebb élmény is, ha csak saját emlékezetünkben őrizzük? Az idézetben Hamvas Béla azt mondja erről, a boldogság nem magántulajdon. Inkább olyan, mint egy áramlat, ha megállítjuk magunknál, megromlik. Ha továbbadjuk, másokat is értek. De hiszen mindenki azt mondja, hogy gyűjtsünk, építkezzünk, szerezzünk. Úgy vélem, a lélek matematikája máshogy működik, a boldogságot csak az bírja el, aki elosztja, az emberi jóság és a siker csak akkor válik áldássá, ha tükröződik valaki más arcán is. Nem egyedül érkeztünk ebbe a világba, és nem is ürességben létezünk. Azzal a megbízatással indultunk útnak, hogy közösség legyünk. Közösség vagyunk itt és most, közösség részei lesznek ott is, ahol most indultak. Legyetek gondoskodók, adjatok annak, akinek nincs. Legyetek figyelmesek, vigyázzatok a társatokra, mint magatokra. Legyetek segítők, ne hagyjátok a másikat sötétségbe veszni. A világ a miénk, földtől az égig minden. Megfordíthatjuk a tudományt, felhalmozhatunk vagyont, átélhetünk csodákat. De jaj nekünk, ha mindezt csak magunknak tartjuk meg. Mert mindannyiunknak el kell számolnunk végül. Vajon hányszor tartottuk meg magunknak csak egy jó szót, egy mosolyt vagy egy segítő gesztust? Csak mert siettünk, nem figyeltünk a másikra, vagy mert azt hittünk, semmi közünk hozzá. Az igazi veszteség nem az, amit elajándékozunk, hanem az az öröm, a tudás és gazdagság, amit magunkba zártunk, és így végül hagytunk el egészen. A világ valóban a miénk, most már leginkább a tiétek, a lehetőségeitek szinte határtalanok, előttetek a megfordítandó gazdag, tágas jövő. De vigyázzatok, a szabadságotok nem abban áll, hogy függetlenek vagytok másoktól, hanem abban, hogy van mit adnotok. Az erőtök, a tudásotok, a boldog pillanataitok akkor nyernek értelmet, ha hidakká válnak köztetek és a többi ember között. Menjetek hát, éljetek teljes szívvel, hódítsátok meg az világot valóban, de ne felejtsetek el minden lépésnél adni valamit magatok. Mert végül semmi más nem marad majd, csak mindazon öröm, amit sikerült továbbadni. Mert a világ csak akkor lesz valóban a tiéd, ha képes leszel megosztani rajta. Békés és gazdag, eljövendő szép napokat kívánok mindenkinek. Köszönöm. Kérem, igazgató urat, és adja át a legtehetségesebb diákjainknak a díjakat. A Dr. Hács Gábor díjat azon tanulóinknak ítéljük oda, akik természettudományok világában mutatnak utat társaiknak. Ebben az évben a tantestület egy olyan diákunkat tünteti ki, aki 8 éven át egyenletesen megbízható, matematikából és természettudományokból pedig mindig kiemelkedő teljesítményt nyújtott. Iskolán Dr. Hács Gábor díját idén Gyergyói Ádám, a 12. A-osztály tanulója érte. Következő díjazottunk igazi sokoldalú tehetség. A Kazinczy versenyek szép kiejtője és a geopolitikai összefüggések érett gondolkodású elemzője. Számos iskolai és városi program állandó résztvevője, aki irodalmi érzékenységével méltón lép nagykanizsai költők nyomdokaiba. Szellemisége és közösségi munkája alapján a Tüskés Tibor díjat idén Véger Benyámin Tamás, 12. E-osztályos tanuló feleti át. Következő elismerésre egyik volt kolléganőnkre emlékezünk, akinek hivatása és szívügye volt a retorika, valamint a magyar nyelv ápolása. Köszönjük a családnak, hogy támogatásukkal lehetővé teszik a nemes hagyomány folytatását. Idén egy olyan diákunkat köszöntjük ezzel a díjjal, akinek az anyanyelv nem csupán tantárgy,
hanem valódi szív. Bódor Dóra Anna, a 12. E-osztály tanulója, az édesanyanyelvünk Kárpát-medencei verseny döntőjében elnyert érmével, valamint a Kazinci verseny országos döntőjében nyújtott teljesítményével bizonyította, hogy nyelvi kultúránk egyik legígéretesebb őrzője. Számtalan iskolai fényét emelt a szép szavával és fellépéseivel. És munkássága elismeréseként a Hámori Ágnes díjat idén vett el. Most pedig egy picit lazább dolgok következnek. Iskolánk sportolóit fogjuk díjazni. Elsőként egy olyan diákunkat szólítom, aki céltudatosságával és páratlan összpontosításával jutott a csúcsra. Németh Olivér, 12. D-osztályos tanulónk a tavalyi tanév végén íjászatban a Diákolimpia országos döntőjében szerzett első helyezést, ezzel örökítve gimnázium hírnevét. Most pedig jöjjön a karcsapatunk. Ők a diákolimpiai döntők állandó résztvevői és dobogósai, akikre méltán büszke az egész iskola. Kérem, vegyék át az elismerést. Vander László, 12. A-osztályos tanuló, Bogdán Nindor, 12. D-osztályos tanuló, és Nagy Zsombor, 12. B-osztályos tanuló. Egy olyan hölgyet szólítok, aki nem csak a könyvek, hanem az erdők világában is magabiztosan igazodik el. Ő Magyarország tehetsége és jó tanuló, jó sportolója cím büszke tulajdonosa. Az a tájfutónk, aki bármilyen sűrű legyen is a terep, mindig megtalálja a helyes utat. Kérem, érkezzen a színpadra Molnár Csenge, 12. A-osztály. Egy igazi látványsport következik, amely mögött azonban hatalmas munka és rengeteg ragyogó eredmény áll. Díjazottunk nem csak a világ és Európa bajnokságokon bizonyított, hanem a Helikoni ünnepségek díjait is elhozta. Ám ami számunkra a legfontosabb, ő az a diák, aki rendezvényeink állandó segítője, és aki türelemmel, szeretettel tanította be a legkisebb gimnazistáinkat is. Kérem, érkezzen a színpadra Marton Dóra Virág, a 12. A-osztály tanulója. Végezetül hazánk legnépszerűbb sportágának egyik kiemelkedő tehetségét szólítom. Mindannyian tudjuk, hogy a labdarúgásban a legnehezebb csúcsra törni, de neki sikerült. Bagladi Kornél Játszint már a felnőttek között is bizonyított az FC Nagykanizsa a színeiben, idén áprilisban pedig megkapta a legmagasabb elismerést, meghívót kapott az U18-as magyar válogatottba. Kívánjuk Kornél, hogy a profi pályafutásról is hasonló sikerekkel folytatódjon. Most pedig átevezünk más vizekre, és fokozzuk egy kicsit a hangulatot. Iskolánk egyik legrangosabb elismerése következik, a Cross-Skóla díj, vagyis az iskolányér díj. Olyan fiatalembert szólítok most a színpadra, akinek a neve szinte összefort a diák önkormányzattal. Intelligens, agilis és végtelenül becsületes srác, akivel egyszerűen jó együtt dolgozni, vagy csak leülni egyet beszélgetni. Elhivatottságát mi sem bizonyítja jobban, mint hogy még tegnap este is a közösségért dolgozott. Ő volt az, aki a fordított napi versenyek eredményeit összesítette és küldte át nekem körülbelül olyan 11 óra magasságában, ha nem később. Kérem, vegye át a díjat Gorbár Bodza és Somahaj, a 12. A-osztály.
Proszkóla díjat idén egy másik kiváló diákunknak is odaítélte a tantestület, aki 9-es osztályos kora óta motorja és szépítője az iskolai életünknek. Ő az, akinek elkötelezett munkája nélkül a legnagyobb rendezvényeink, prómbál, fordított nap sem lennének ugyanazok. 4 éven át gazdagította énekkarunkat a hangjával, miközben az osztályközösségéért végzett tevékenysége is mindannyiunk számára példaértékű maradt. Aktivitása, közösségszervező ereje és az iskolai életünk gazdagításában vállalt szerepe teszi őt méltóvá erre az elismerésre. Kérem, vegye át a díjat Horváth Lilla, a 12. díjosztály tanulója. Mielőtt a legkomolyabb díjakat átadnánk, egy olyan elismerés következik, amelynek már a neve is mosolyt csal az arcunkra. Ez a Jó Madár díj. Ha jól emlékszem, Stomler tanár úr volt az, aki legelőször kezdeményezte ezt a díjat. Úgy gondolta, kellenek azok az arcok, akik nélkül az iskola folyósói sokkal szürkébbek lennének. Kicsit lazább, kicsit formabontóbb, de mindenki által kedvelt fiatalembert szólítok ki. Ő az, aki nélkül nincs iskolai rendezvény, legyen szó a műsorok szerkesztéséről, vagy a zenei háttér biztosításáról. Ha jó hangulatra volt szükség, rá mindig számíthattunk. Egyszerűen ő az egyik olyan karakter, akit az iskola igazi arcának tekinthetünk. Iskolánk Jó Madár díját idén Magoló Áron ünnepeltük. Lassan fogynak a mappák az asztalomon, és elérkeztünk a díjazottak sorának végéhez, ami egyben a csúcsot is jelenti. Most iskolánk legrangósabb kitüntetése következik, amely az évek során a kiválóság szimbólumává vált. A Batthyány Aranylánc. Ez a díj nem csupán a kiemelkedő tanulmányi eredményekről szól. Benne van 4 évnyi alázat, közösségért végzett áldozatos munka, és az a példamutató emberi tartás, amely méltóvá teszi viselőjét névadónk szellemiségéhez. Tisztelt ünneplő közösség! Ma egy olyan diákot köszöntünk, akinek teljesítménye és jelleme méltán állítható példaként társai elé. Koszorú Levente iskolai pályafutása a szó legnemesebb értelmében példaértékű. Tanulmányi eredményei kezdetektől fogva végig kitűnőek, tehetségét pedig matematika és digitális kultúra versenyeken is bizonyította. Levente azonban nem csak kiváló tanuló, hanem a közösség tartóoszlopa is. Személyisége a megbízhatóság szinonimája. Ő az a diák, akire minden helyzetben bármilyen feladatnál számítani lehet. Ezt az elismerő véleményt osztálytársai is egyöntetően megerősítik. És hogy még hozzám az időt? Sokoldalúságát igazolja, hogy a reál tudományok mellett a művészetekben is maradandót alkot, az Orff ütőegyüttes tagjaként a Helikonon elért aranyfokozat hirdeti fegyelmezett és alázatos munkáját. Gratulálok! És úgy látszik, ez az év ismét olyan lett, hogy nehéz volt a döntés. Földmilán személyében egy olyan diákot köszöntünk, akinek tudása és intellektusa előtt mély tisztelettel adózunk. Milán nem csupán tanulja a természettudományokat, ő egy sajátos, mélyen elemző és lenyűgözően egyedi szemüvegen keresztül látja a világ összefüggéseit. Ez a különleges belső látásmód tette őt az ország egyik legjobb ifjú kémikusává és biológusává. Eredményei önmagukért beszélnek. Csak a legmagasabb eredményeket sorolom. OKTT kémia országos döntős, 5. helyezés. Irényi János kémia verseny, első helyezés. Curie kémia emlékverseny, első helyezés. Milán mindkét területen a nemzeti élvonalba küzdötte magát. Milán számára a siker nem csupán egyéni diadal,
Mélyen és őszintén büszke arra, hogy battyányos diákként öregbíthette iskolánk nevét. Gratulálunk és köszönjük! Egy kicsit pihenünk a díjátadóban, és folytatjuk az ünnepi műsort. Amint azt a Tüskés Tibor díj kapcsán már hallottuk, iskolánk egyik büszkesége nem csak az összefüggések mestere, hanem a szavak embere is. Felkérem egyik frissen díjazottunkat, Véger Benjamin Tamás, hogy lépjen a mikrofonhoz, és mutassa meg nekünk, hogyan emelte az elmúlt években rendezvényeink fényét szavalatával. Fogadják őt szeretettel! Álmodtam egy világot magamnak, melynek te és én is részei lehetünk, ahol álmaink kezdőlöketet kapnak, s növő szárnyainkkal egyszer majd repülünk. Álmodtam egy világot magamnak. Én még naivan azt hittem, hogy lesz erre befogadó közeg, s a közért saját kezed munkáját büszkén adhatom meg. Nincs reménye ennek itt, de máshogy se, hiába próbálkoztam, annyit mondtak erről, mondják le. Álmodtam egy világot magamnak. Hát ez csak álom maradt, de örök hála az iskolámnak, hogy engem erre mind megtanítottak. Álmodtam, és az álom egy csillogó képe élővé vált, ez a sűrű köd pedig egyre felszállt. Mert van még lelkes tanár és csillogó szemű gyermek, ki ezt a növő szárnyat nem egymaga bontja meg. És van még közösség is, kik egymásra bajtársként tekinthetnek. Gondjaikkal nem önmagukban birkóznak meg. Álmodtam egy világot magamnak. Nézz körül, ki melletted áll testvéred helyett testvér csak ő lehet. És emlékeiteket csak együtt őrizhettek meg. Vigyázzatok rá, ne vesszenek el. Az életre nevelt fel titeket ez a 4 év. Köszönöm szépen. Minden osztályban vannak olyan diákok, akikre méltán lehet büszke a közösségünk, az iskola. Ők azok, akik az elmúlt 4 év, vagy akár 8 éven keresztül fáradhatatlanul dolgoztak, és minden tanév végén a legmagasabb mércét ütötték meg. Most azok következnek, akik kitartásukkal és szorgalmukkal évről évre bizonyították kiváló eredményeket, nem a szerencse, hanem a folyamatos munka gyümölcse hoztak. Osztályonként fogom mondani az okleveleket, az emléklapokat. Kérnék majd urat, hogy adja el. 12. A osztályból kiemelkedő tanulmányi eredményéért és közösségi munkájáért Domina Lucát kérném. Gyarmati Lili, Horváth Sebestyén, Horváth Zsolt Barnabás, Inoka Ákos, Kun Szilviát, Magasdi Lucát, Rákhely Nórát és Szalai Bognár Botondot. B osztályból kiemelkedő tanulmányi eredményéért és közösségi munkájáért Bagladi Dórát, Farkas Benedeket, Horváth Kornél, Ripoldi Márton, Ferényi Tamás és Vaska Bocsokot kérnek.
12. C osztályból kiemelkedő tanulmányi eredményért és közösségi munkáért Chen Ming, Horváth Hanna, Simon Alexandra Zoé és Simon Nitát kérnem. D-osztály. Kiemelkedő tanulmányi eredményéért és közösségi munkájáért Buncom Nóra, Szukovics Kruzsina, Szita Liliana és Verkarics Grétát kérnék fel. És folytatom a sort. Közösségi munkájáért dicséretben részesül Dén Dóra Sára, Szél Viktória, Békási Boglárka és Gáspár Pica. E-osztály. Kiemelkedő tanulmányi eredményéért dicséretben részesül Dobos Georgina, Gyurica Laura, Kanizsai Dóra, Makrai Kamilla, Nagy Adorján, Richter Máté, Szilveszter Domina. És hogy ne kelljen egyedül kiadni, kiemelkedő tanulmányi és közösségi munkájáért Grózner Tímea. Iskolán boldogás ünnepségének egyik legszebb hagyományához érkeztünk, a szalagfelkötéshez. Ez a mozdulat jelképezi, hogy a 2026-ban végző diákok emléke és névsora elválaszthatatlanul összefonódik a Batthyány Gimnázium múltjával és jövőjével. Kérem az osztályok képviselőit és az zászlóvivőket, hogy lépjenek elő és kössék fel az emlékezés szalagjait az iskola, valamint az énekkar zászlójára. Elérkezett a pillanat, hogy egy végzős társuk tolmácsolja mindazt az emléket, hálát és reményt, amelyet az itt töltött évek alatt gyűjtöttek össze. Felkérem Ódor Dóra Annát, a 12. E-osztály tanulóját, hogy álljon a mikrofonhoz,
és a végzősök nevében búcsúzzon el az iskolától, tanároktól, diáktársaktól. Tisztelt ünneplő közösség, kedves tanáraink, szüleink és diáktársaink! Minden búcsú nehéz, és talán nem is lehet jól elköszönni, főleg nem több ember nevében. Szimbolikusan is véget ért ez a 4 év, valakinek 8 év, és ez a nap a végzős évfolyamról szól. Álljunk meg, akár csak ezen ünnepélyi keretein belül is, álljunk meg az érettségi felé való rohanásban, és gondoljunk vissza, mit is jelentettek számunkra az itt töltött évek. Fejlődtünk, változtunk, és magunkkal együtt a környezetünket is formáltuk. Ezekben a pillanatokban, gondolatban visszautazunk az időben, hisz a mai nappal lezárul egy szép korszak, és keserédes búcsút veszünk az Alma Matertől. A gimnáziumi évek a tudás és egyéb készségek fejlesztésén túlmutatva lehetőséget nyújtottak életünk eddigi legmeghatározóbb időszakának átélésére. Jelenlegi kérdőjeleink csak később válnak ponttá, és az élet nagy kérdései is ezekben az esztendőkben fogalmazottak meg bennünk. A jövőben pedig félig elfeledett emlékeink tán majd váratlanul fognak felbukkanni érettségi találkozók alkalmával. Mert a szárnyas idő hirtelen elrepül, s minden mélybe tűnő szárnya körül lebeg. Az agyunk felejtett, de a szívünk sohasem. Időközben fakulhatnak ezek az emlékek, de ami fontos, és ami a szívünkhöz közel állt, az soha nem tűnik el, mert már a részünké vált. Haladunk egy úton, vagy még keressük, merre van a mi feladatunk. Álmokkal érkeztünk ide, és most tervekkel távozunk. A gimnáziumi lét rövidnek tűnhet, de millió kis emlék húzódik meg az évszámok mögött. Osztálykirándulások, bálok, vagy egyszerűen a szünetek, ahol lehetőséget és időt kaptunk ahhoz, hogy jobban megismerhessük egymást. Hálás vagyok az osztályomért, hogy a nehezebb napokat is humorral tudtuk átvészelni, a lassan múló napok pedig a vége fele felgyorsultak mindannyiunk számára. Évek múlva is szívesen gondolunk vissza arra, milyen jó volt akár ismeretlenül egymásra mosolyogni a folyosókon. A végéhez érve rádöbbentem, hogy az aprónak tűnő gesztusok hagyják talán a legmaradandóbb nyomokat. Sose felejtem el a tanáraim arcát, köztük azokét főleg nem, akik sokunk számára lehettek a Holdköltők Társaságának Mr. Keatingjei, mert mindenkinek van kapitánya. Köszönjük a szüleink és tanáraink útmutatását, szeretetét. Sose felejtem el az első napot, amikor az osztályfőnökünk figyelmeztetett, hogy bizony hamar el fog szállni ez a 4 év. Igaza volt. Sose felejtem el az első óráinkat, amikor szép sorjában bemutatkoztunk tanárainknak és egymásnak, most pedig elérkeztünk a közös zárófejezetünkhöz. A BLG mindannyiunk számára mást jelent. Mindig az adott nemzedék formálja légkörét. Örökérvényű igazság, hogy mindannyian megtapasztalhattuk benne a hovatartozás boldogító érzését és erejét, akár egy jó hangulatú gólyabálon, egy közösséget építő és gondolkodásra sarkalló órán, vagy amikor egész egyszerűen reggel boldogan léptünk be ide. Ez az intézmény különböző világok kapuit nyitotta meg számunkra, és mi most félig felnőtt, félig gyerekfejjel, talán kicsit remegő lábakkal állunk fontos próbatételek előtt. De egyet soha ne felejtsünk. A tanulás örökké tartó folyamat. Tegyük boldoggá hát azt a gyerekkori énünket, aki megálmodta az okot, amiért ma itt állunk. Kedves ballagó diáktársaim, Goethe üzenetét továbbítanám mindannyiunknak útravalóul. 3 nehéz dolog van a világon. Úgy mondani igazat, hogy senkinek ne fájjon. Úgy mondani kellemes, hogy hízelgés ne legyen. És úgy érvényesülni, hogy senkit se tapossunk el. Az áldott
verjen sors kezed, ítélet, élmet hallott kell. Az a záró akkordai után jelképesen visszaadjuk diákjainkat családjaiknak, hogy immár közösen folytassák az ünneplést, és elinduljanak azon az új úton, amelyre itt, a Batthyány-falai között készültünk el. Köszönjük, hogy megtiszteltek bennünket jelenlétükkel, minden kedves vendégünknek meghívt ünneplést és szép napot kívánok!
Merci.